Üdvözöllek, kedves néző, itt ebben a virtuális világban, amiben egy terméket szeretnék nektek bemutatni, a Wurkusz HD05-öt. Ez egy rendkívül jó kis lámpa, de hogyha kevésbé érdekel a lámpa, viszont sokkal izgalmasabb a környezetem, akkor nézz körbe. Vagy pöccincsd arrébb a kijelződet, vagy pedig forgasd a telefonodat abba az irányba, amit szeretnél látni. Sok érdekes helyre fogunk elmenni, miközben egyébként bemutatom nektek ezt a lámpát, ami legalább olyan érdekes, mint maga a környezet, ugyanis a Wurkuszról azt kell tudni, hogy hihetetlen fejlődik, és nagyon-nagyon az érre tört az utóbbi években, azzal, hogy minőségi, jó funkciókkal ellátott lámpái vannak, és rendkívül jól árasítja, mint például ezt a HD05-öt. Úgyhogy, ha érdekel ez a tesztvideó, vagy érdekel a környezetem, gyere és tarts velem! Nos, először is nézzük meg, hogy mit találunk a dobozunkba. Most már egy ideje a Wurkusz különben így csomagol. Nyilván ő egy zacskóba még pluszba bele volt csomagolva, de itt láthatjátok, hogy milyen gyönyörű ez a grafitszürke eloxálás. Ugye magát a lámpatestet a jól ismert repülés technológiában használt edzett alumíniumból öntik, gyártják, CNC munkálják, úgyhogy kifejezetten minőségi és egy szép darabról beszélünk. Tehát most szépen körbeforgatom nektek. Tehát láthatjátok, itt található rajta egy övklipsz, egy USB-C csatlakozó, ami egy ilyen porvédő, sárvédő gumilappal láttak el. IP68-as védelemmel van ellátva. Ezen az oldalon találjuk a módváltó gombot, ami így oldalirányba mozgatva tudjuk váltani, és magát a bekapcsoló, illetve a funkció gombot. Ha megnézzük a hátulját, itt találunk egy szabványos menetet, amivel, mint látjuk, állványra is lehet rögzíteni, így pozícionálva akár a fény irányát. Ez a kis végződés különben mágnes és bárhova fényfelületre tudjuk rögzíteni, akár egy gumicserénél, vagy egy motor vizsgálatnál az éjszaka nagyon jól tud jönni, hogy a mágnessel rögzíteni tudjuk magát a lámpát. Na de nézzük meg a lámpánknak a fő attrakcióját, ami itt látható elől. Itt elől van nekünk egy 3100 lumenre képes SFT 70.2-es típusú ledünk, ami, mint látjuk, egy ilyen parabola tükörben helyezkedik el. Nyilván ugye az üvege tükröződés gátlással, illetve edzett üvegről van szó, és amint látjuk, egy ilyen lunettába jól be van ültetve, hogy még véletlenül se karcolódjon vagy üssük meg. Fönt itt látható 2 darab kisebb műtyürke, mint a póknak a szeme. Na most ez az egyik egy piros LED, a másik pedig egy UV LED. Most mire lehet ezeket használni? Ugye a piros LED-del igazából hozzá tudjuk szoktatni a sötéthez az emberi szemet, ugyanis, mint látjuk, például térképolvasásnál, vagy éjszakai olvasásnál úgy, hogy közben a látásunk is jól megmaradjon a sötét környezetben, nem vakítja úgy ki, mint hogyha egy fehér fénnyel világítanánk meg ezt a vakító fehér oldalakat. UV lámpával úgymond szivárgásokat, szennyeződést és dokumentum vagy pénzvizsgálatra tudjuk használni, tehát ez kifejezetten hasznos lehet úgymond bizonyos helyzetekben. Na de majd lemaradt, nézzük meg azt, hogy mit találunk még a dobozban. A doboz tartalma még egy hordszíj, ami egy ilyen kis zacskóba van belerakva, illetve egy tömítő gyűrű, és egy USB-CC kábel. Sajnos ezek a kábelek, hát nem a legjobb minőségűek, de nyilván ez egy költséghatékonyabb megoldás.
Tehát magyarul ezeket a kábeleket nem igazán fogjuk tudni használni másra, csak lámpa töltésre, és nem is baj, hiszen a lámpának még véletlenül se adunk esetleg túl nagy terhelést. Van egy többnyelvű használati leírásunk, és igazából ennyi. Tehát ez van a dobozba. És még van egy szuper funkciója ennek a lámpának, ez a koblámpa, ami így felnyitva mindjárt be is kapcsol, és mint látjátok, nagyon jó kis fénye van. Természetesen ez nem a teljes fényerő, tehát ha teljes fényerőre akarnám kapcsolni, akkor duplán meg kellene nyomnom ugye a hátul a gombot, ami ilyenkor töltés visszajelzést mutat, zölden villogott, tehát bőven 75% fölött van a töltöttség. Nyilván, ha pirosan, folyamatosan világít, 50% fölött van, ha pirosan villog, akkor pedig 25% fölött van a töltöttség. Megjegyzi az elmentett pozícióját a lámpának, tehát a következő alkalommal bekapcsolom, akkor ott fog világítani, ahol kikapcsoltam. Fordított polaritás védelem van az eszközön, és akkor nézzük meg magát az akkumulátor cellánkat, ami nem más, mint egy darab 21700-as 5000 mAh akkumulátor, ami itt ebben a kis akkumulátorházban helyezkedik el. De ráhúzza a mágnes a hátuljára, és itt van az a tömítés, ami cserélhető, és amint látom, igényesen szilikonnal körbe van kenve, hogy a tömítettsége, illetve a kopása tökéletes, mármint hogy a kopás gátlás tökéletes legyen. Most azt gondolom, hogy nézzük meg a lámpát, hogyan működik sötétben. Most megvárjuk, míg itt beesteledik, és lemegyünk ide a bunkerba, úgyhogy mindenképpen maradjatok velem. Na, itt lent van egy bunker. Még nincs annyi bogár, mint szokott lenni. Kapcsoljuk is be a lámpánkat. Na, látjátok, hogy milyen kafa fényereje van? Ez itt maga a kis bunker, és most nagyon nem is kell a kamerát mozgatnom, mert majd ti megteszitek. Itt a végén van egy ilyen kis vészkijárat. Úgyhogy ilyen fénye van a lámpának. Szerintem az egész kafa. Emlékeztek egyébként egy másik urkus lámpát, ami nagyon hasonlít ehhez. Azt ebben a teremben videóztam, mikor egy ilyen vallatást csináltunk. Azt érdemes megnéznetek, azt a videót, ja, vagy erre, vagy arra, nem tudom már. De érdemes megnéznetek, mert szerintem egy jó kis színéti produkció volt. Úgyhogy ja, nézzük meg, hogy milyen a UV fénye. Hát, nem túl erős, azt kell mondjam, bár azt hiszem van még egy fokozata, így van egy erősebb fokozata, és itt azért lehet látni a falon, hogy van, illetve a fehér dolgok, hogyha az arcomat nézitek, most az arcomra világítok, a fogaim, meg ez a ruhámon ez a kis döglött macska is világít, illetve most, ha megfordítjátok a kamerát, akkor itt az ajtón is van ilyen narancssárga, ilyen sprével le van fújva, meg itt-ott azért látható a falon is. Úgyhogy nagyjából ez van. Hát tökéletes sötétség nincs, mert ugye el vannak húzva a függönyök, itt már sajnos nincsenek ezek a óvóhelyi acélajtók. Úgyhogy ja, hát a piros fény pedig, hát ilyen. Hát most nézzétek előre, piros fény, hát most magamat világítom, tehát a piros fény kb. Így ennyit tud, de majd mindjárt megnézzük még kint, ha besötétedik.
Nos, összegezve, ez a lámpa szerintem rendkívül jó lett, mint látjátok, most is tudom használni megvilágításnak. Szerintem nagyon sok funkcióval ellátták, akár videósnak, akár ha őr vagy, ha akár túrázáshoz szerintem kifejezetten ideális választás lehet. Nem beszélve az ára is szerintem rendkívül jól árasított, ilyen 15 és 20 000 forint között mozog az ára. Az ajánlói linket beraktam a videó leírásába. Ha tetszett ez a formátum, akkor kérlek, hogy mindenképp nyomj egy lájkot. Ha jövőben is szeretnél ilyen videókat, akkor egy kommentbe ezt nagyon örülnék neki, hogyha jeleznétek, hogy tetszett, nem tetszett, jó lesz ez a formátum. Kérlek, hogy fejtsétek ki a komment szekcióban. Ha nem vagy még feliratkozva, és szeretnél ilyen tartalmakat, ilyen videót kapni még a jövőben, akkor ezt mindenképp tedd meg, és a kis csengőt is nyomd meg. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, erőt, reménységet kívánok, szervusztok!